Gyerekek, nem nyúlunk, mert még hajadonok. Veselényi báró. Már vártuk ön. Zsuzsanna. Ugyan már, hadd köszönjön. Zsuzsanna. Eszterkém, várjál már egy pillanatot. Nézd, hogy mit csinál. Igen, mutasd Eszter, hogy jöjjön le. Zsuzsanna, csészét a báró. Jó, rendben. Hess, kezdjük. Gergő. Gergő, jó. Gergő, jó. Maradjunk akkor Gergő az eredeti verziónál. Na, ti leültetek, te csészével, te a gyere. Veselényi báró. Már vártuk ön. Nagyon jó. Zsuzsanna, csészét a báró úrnak. Igen. Mi híre városban, igaz a karém híre? A borzalom hegyet láttam, nem kívülről lépnek valami. Ne féljen, báró úr, mi a kolera? Olvassuk, már kívülről kell tudni. Csak be. Azt tanulod ebbe. Ne féljen, báró úr, mi a kolera járvány idején ápolónőként részt vettünk a betegek gondozásában, és biztosíthatom, fel vagyunk készülve a borzalmakra. Nyitúzatos pusztulás mindenütt. A házak üregeznek s omlanak. Ezeknek ropogása, rohanása, a víz összemelkedő portállegek, a régi sikoltás, sírás, ordítás, borzasztó képét hihetetlen úrón viszeknek. De hogyan történhetett meg mindez? Hiszen a jeges ár után, mely 1775-ben pusztított, megerősítették a végműveket. De olyan, mintha olvasnátok. Ne olvasd. Hát hogyan történhetett meg minden? Hiszen a jeges ár után 1775-ben ez álma is megerősítették a végműveket. Nem? Tehát ez egy ilyen. Hát nem. Na, hangsúlyban legyen a nem, ne a végén. Hát nem? Igen? Miért késlekedett a hatos? Még nem te jössz, csak a mai oldalon. Jó, hagyom érvényes. Csak az idei oldalon a trágyából és homokból tevenyészett védművek nem bírták a hatalmas víztömeget, amelyet Csepel szigetnél keletkezett két torlaszkálnak. Miért késlekedett? Miért késlekedett a hatóság a lakosságot értesíteni? Higgye meg, kisasszony, tegnap még én is azon hiedelemben voltam, hogy őszintén be fogja érni egy kis ijesztgetéssel és látványodással. Csapodival a kaszinó vendéglőjében. Szép nap volt. Yes. Ezt miért tetszik kihagyni? Szép nap volt. Nem érdek ember a Dunapartján. Igen, ez elmesél. Szép nap volt, nem érdek ember a Dunapartján. Csapodival a kaszinóban ebédeltünk. Tehát szép nap, sokan vannak a parton, ebédelünk, utána meg kimegy megnézni. Hogy van az a mondja? Ebéd alatt indult meg a jég. Darabig csendes méltósággal, robaj nélkül ment, később megállott, és az emberek újra kezdtek meg Csak a kulcsszavakat próbáld megjegyezni. Szép nap, sok ember, csapodi ebéd, ebéd alatt indult meg a jég, kezdetben csendes méltósággal, tehát már innentől mindegy, csak a bizonyos kulcsszavak legyenek benne. Tehát csendes méltósággal, később nagy rovarjal. Mondd el még egyszer? Nem, onnan, hogy higgye meg, kisasszony, tegnap még. Higgye meg, kisasszony, tegnap még én is azon hiedelemben voltam, hogy ősztűnek be fogja érni egy kis ijesztegetéssel és látványodással. Szép nap volt. Nem értett ember a Dunapartján. Csapodival a kaszinó vendéglőjében ebédeltünk. Ebéd alatt indult meg a jég darabig csendes méltósággal, majd robaj nélkül ment, később megállott. És az emberek újra kezdtek rajta járni.
mondd el a saját szavaiddal, hogy egymás után hogy jönnek a dolgok. Ne nézd bele. Higgyél meg, kisasszony, ez a rész, jó? Figyelj meg, kisasszony, hogy tegnap még én is az ugyedelemben voltam, hogy őszintén már kijöttem. Jó, nem baj, bármi jó, ez már jó hangzik. Ez így marad. Őzőnek kiöntöttem élik. Az, hogy megelégszik egy kis hangadással, kimarad. De az, hogy őzőnek kiöntöttem élik, ez jó. Milyen nap volt? Szép nap volt. Sok ember? Ö, Képzeld Sok el, ember képzeld el, Dunaparton vagy, jeges a folyó, szép nap volt, süt a nap, ennyi az idő. Dunaparton sokan vannak, aztán jön a dél. Ebéden. Csapodunk a kaszinó mellé épületében. Így van. Ebéd alatt indult meg. Ebéden tudunk Igen, milyen volt először? csendes. Csendes. Tehát egyszer is így robbanni. Csendes és robbanni.